Haló? Kihozanottál? Akkor most figyelj, mert mondanom kell valamit. A K2-ben Barbershopban a január a vendégeink hónapja lesz. Ugyanis mindenki, aki foggal hozzánk időpontot és ellátogat hozzánk, azok között kisorsolunk egy Uppercut ajándékcsomagot, egy limitált szériás Uppercut Wax ajándékcsomagot, egy Lattafa Assad férfi parfümöt, és a főnyereményünk nem más, mint egy K2-ben Barbershop piros színű GBL Flip 7, amelyet bármelyikőtök megnyerhet. Ne felejtjétek, nem kell hozzá más tenned, foglalj hozzánk időpontot, gyere látogass el hozzánk, és hónap végén akár te is megnyerheted ajándékaink egyikét. Hajrá, várunk! K2-ben Barbershop Győr, Kis János utca 18.